ami hajtja az egész kitalálást, az eléggé ösztönös. Szóval az igazából így ihletből jön, és nem tudatosan gondolom végig, hogy most fodrosabb vagy nyúlánkabb legyen, hanem az úgy megterem az ötlet a fejemben, illetve követem azt a mintázatot, amit előtte kiválasztottunk. Egyszerre kell határozottnak, magabiztosnak és alázatosnak lenni, valahogy ennek a háromnak a megfelelő keverékét kell megtalálni. Van egy konkrét emlékem, hogy régen, amikor újra tapétáztuk a házat, akkor megengedték a szüleink, hogy a falra rajzolgassunk, mert utána úgyis tapéta lesz rajta. És itt még valószínűleg nagyon kicsik voltunk, és ez a mai napig ott van a tapéta alatt. A saját érzelmeim, meg az én belső lelki világom, azok nyilván nagyban hozzájárulnak így az inspirációhoz, meg az ötletekhez, de az nem egy olyan alkotás, ami engem reprezentál, vagy amin keresztül önmagamat megvalósítom, hanem a tudásomat, a tapasztalatomat, az esztétikai érzékemet arra fordítom, hogy valaki másnak alkossak valamit, ami őt kifejezi. Kérésre kell szolgálatot teljesíteni, így on demand kell kitalálni a dolgokat. Sosem volt még olyan, hogy úgy éreztem, hogy ne lenne ötletem, sőt, olyan se volt még szerintem, hogy ne lett volna könnyű, vagy hogy ne lett volna egyértelmű, éles inspirációm arra, hogy mit rajzoljak. Mind a kettőre törekszem. Arra is, hogy a lehető legprecízebb legyen, hogy technikailag minél jobban legyen végrehajtva, hogy szépen meggyógyuljon, szépek legyenek a szélei, minél tökéletesebbek legyenek az ívek, minél egyenesebb legyen, minél szabályosabb legyen. Erre rengeteg figyelmet fordítok, és igyekszem benne folyamatosan fejlődni, mivel mindig lehet egy kicsit pontosabb, mindig lehet egy kicsit tökéletesebb, sőt, műszaki pontosságú sosem lehet, hiszen emberi kézzel készül emberi testre, de ez kicsit egyébként olyan, mint a balett, hogy ott is mindig a tökéletességre törekszik az ember, meg vannak határozva, hogy minek milyen szögben kell állnia, mindig lehet tökéletesebb, mivel a kitűzött cél az igazából az emberi kapacitás fölött van, azért, hogy mindig tudj hova törekedni. Így a tetoválással kapcsolatban is azt érzem, hogy a kitűzött célom, így technikailag, meg szabályosak szempontjából mindig afölött van, ami így gyakorlatilag lehetséges, viszont hogyha azt célzom meg, akkor elérhetek egy olyan technikai szintet, ami az emberi szemnek már tökéletes. Mániákusan törekszem a pontosságra, maguk az ötletek és maguk a minták eredetiek legyenek, újdonságot tudjanak mutatni, olyan legyen, ami téged egyénivé tesz, hogyha viseled. És ahhoz, hogy ezt el lehessen érni, ahhoz is folyamatosan így kultiválni kell az embernek a művészi oldalát, és folyamatosan rajzolni, folyamatosan gyakorolni, gyűjteni az ötleteket, járatni a kezedet igazából, és gyártani az újabbnál újabb mintákat. Igazából az, hogy életük végéig viselik az emberek az alkotásaimat, az elsősorban egy hatalmas megtiszteltetés, és azt mondanám, hogy nyomást nem érzek, hanem helyette inkább vállalom a felelősséget. Az, hogy ilyen sok ihletet ad a tetoválás közben az ember jelenléte, az így abból is származik, hogy egyszerűen úgy érzem, hogy nincs más választásom, mint totálisan ráfókuszálni a projektre, és így teljesen átadni magamat a folyamatnak, mert egyszerűen érzem azt, hogy ez mennyire fontos, és mennyire minden pillanatban ott kell lenni fejben, mert ez most készül el, és utána örökké ott lesz.